Válságálló turizmus. Idén is teltház várható az ünnepi időszakban Gyulán. Hittel és reménnyel. Ünnepi gondolataikat adták át a Békés Csabai egyházak képviselői. Karácsonyi sportgála. Ünnepi bált rendezett a Felföldi István Sportegyesület. Jó estét kívánok, Önök a 7.tv híradóját látják. Az energiaválság és annak negatív gazdasági hatásai egyelőre nem okoznak forgalomcsökkenést a gyulai turizmusban. A várakozások szerint mind a Várfürdőben, mind pedig a nagyobb szálláshelyeken teltház várható az ünnepi időszakban. A szakemberek szerint a magas foglaltság, a hosszabb téli szünet és a romániai vendégek nagyszámú érkezése miatt január első feléig is kitart majd. Egyelőre csak néhányan ülnek a gyulai Várfürdő kinti termálmedencéjében, hamarosan viszont sok vendég érkezik az intézménybe, akiket bent már igazi karácsonyi hangulat fogad majd. Mint ahogy Kun Miklós ügyvezető igazgatótól megtudtuk, az előzetes visszajelzések alapján gyakorlatilag teltházra számítanak az ünnepi időszakban, elsősorban hazai, illetve romániai vendégeket várnak. A fürdő vezetője elmondta, a forgalom év végéig várhatóan meghaladja majd a 500 000 látogatót. Tematikus napokat, illetve eseményeket tartunk, az azt jelenti, hogy például a beauty masszázs szalonunkban karácsonyi hangulatot idéző masszázsokat bonyolítunk, olyan illatok, olyan masszázskrémek, olyan hangulat kerül kialakításra, ami reflektál a karácsonyi ünnepi időszakra. Ugyanez igaz egyébként a szaunákra is, tehát a szaunákban is mézes kalácsos felöntés, fahéjas illatok, a karácsonyt idéző hangulatok jelennek meg. Ünnepi díszbe öltözött már a Várfürdővel szomszédos hotel is, ahol szintén nagy várakozásokkal tekintenek a karácsonyi és újévi időszakra. A szálloda igazgatója arról számolt be híradónknak, hogy idén a korábbi évekhez képest hamarabb elkeltek a szabad szobák. Boros Zoltán kiemelte, hogy karácsonykor leginkább a kisgyermekes családok érkeznek hozzájuk, így a programokat legfőképp ennek megfelelően alakították ki. Többek között lesz karácsonyfadíszítés, forralt borozás, de gyertyafényes vacsora és meglepetés fellépő is várja majd a vendégeket. Sok-sok gyerekprogrammal, illetve ünnepi különleges karácsonyi programokkal készültünk erre az időszakra, illetve nálunk mindig nagyon fontos eleme a gasztronómia a szolgáltatásainknak. Minden napra külön, speciálisan arra a napra, arra az estére írt vacsorával, ünnepi vacsorával várjuk a kedves vendégeinket. A szálloda vezetője hozzátette, hogy várhatóan az ünnepek után sem ürül ki a város, illetve a hotel, hiszen még január elejére is szép foglaltsági adatokkal rendelkeznek. Ez elsősorban a hosszabb téli szünetnek és az ortodox karácsonynak köszönhető. Minden évben nagy dilemmát okoz, hogy az ünnepekre milyen fenyőfát válasszunk. A tapasztalatok alapján többen az élő fát részesítik előnyben, de sokan a műfenyő mellett teszik le a voksukat. Már december első felében sokan megvásárolták a fenyőfát, az ünnepekre készülve. A Békés Csabai piacon járva többen elmondták, hogy inkább az élőfát választják, de a műfenyő is egyre népszerűbbnek számít. Ha készítek fenyőt, akkor feltétlenül az élőfenyőt. Egy dilemma volt ebben az évben, mert már próbálunk átállni mi is arra, hogy talán inkább a műfenyőt fogjuk megvenni, mert azt évekig lehet ugye hasznosítani, és a környezetet tulajdonképpen védjük azzal, hogy a fenyő az maradjon meg a helyén. Vannak, akik azért választják a műfenyőt, mert nem szeretnék kivágni a fákat, ezzel is óvják a környezetüket. Én inkább a műfenyőt, és azért, mert hogy ne vágjuk ki a fákat. Pontosan ezért, semmi egyébként. Mert egyébként a műfenyő ugye nem azt az élményt adja, mint egy élőfenyő, de viszont ha arra gondolunk, hogy ha kivágjuk az összes fát, akkor mi lesz a földünkkel? A hátunk mögött található egy luccos telepét, és ebben csak luccfenyők található. Az egyik helyi gazdálkodó éppen a kertészetében található fenyőfákat mutatja. Baj Sándor több mint 15 éve foglalkozik fenyőgazdálkodással. Ezen a portán háromféle típusú tűlevelű, a normand, a luc és az ezüstfenyő található meg.
Itt az a szokás, hogy a vevők kiválasztják fájukat, melyet egy sorszámmal jelölnek meg. Általában a vásárlók szeretik maguknak kivágni a fát, de a kertészet munkatársai segítenek, ha valaki nem készült fűrésszel vagy ásóval. A gazdálkodó elmondta, hogy december elejétől az utolsó pillanatig lehet náluk fát vásárolni. Elsősorban hideghűvös helyen tárolja a fenyőfát. Nyilván, ahogy már bekerül a lakásba, egy melegfűtött lakásba, akkor elkezd száradni vagy visszaszívni a fenyőnek a tűlevele, és utána idővel meg elkezd potyogni. Ez a hagyományos lucfenyőre értendő. A ezüstfenyők, illetve a normand fenyők azok sokkal strapabíróbbak és családbarát, nem potyog, és még nem kell húsvétkor a tűlevelet szedni a padlószőnyegből. A gazdálkodó úgy véli, hogy aki megteheti, az inkább élő fenyőt választ erre az alkalomra, hiszen már olcsóbban is lehet jó minőségű tűlevelűt választani. Az ünnepek alatt kiemelkedő szerepe van a gasztronómiának. Ilyenkor számos étel kerül az asztalra, amelyek nem csak finomak, de szimbolikus jelentőséggel is bírnak. Békés csabaiakat kérdeztünk ünnepi szokásaikról. A családdal, barátokkal elfogyasztott fogások a közös ünnepek főszereplői. Ilyenkor általában mindenki igyekszik a hagyományostól eltérő különlegességgel kedveskedni szeretteinek. Fodor Mihály, az egyik Békés Csabai étterem főszakácsa idén költséghatékony vacsorát állított össze. Először a kemencés sült csülköt állította össze sült káposztával, amelyet hagymával, sóval ízesített. Majd következett a füstölt sajttal töltött csirkemell, kápja paprikával és édes burgonya pürével. Amit mostanában keresnek karácsony idején a vendégek, ezek a hagyományos, régi, magyaros ételek, a töltött káposzta, a kacsacomb, a halételekből, nagyon népszerű a harcsa, a ponyból készült ételek. Az egyik helyi cukrászdában a karácsonyi időszak kedveltjeit mutatta be Rajki István cukrászmester, aki szerint a boldogság ritkán társa az üres gyomornak. Az ünnep keresett édességei között szerepelnek a különböző lekvárokkal ízesített linzerek, a csokis isler, és nem maradhat el a kelt tésztából készített karácsonyi kalács, amely a tészta minőségének köszönhetően több ünnep sztárja. A fonat az összetartozás szimbolikáját is megtestesíti. A néphagyományok szerint a mák a bőséget biztosítja, a diót pedig a rontás elhárítására használjuk. Ezeknek az alapanyagoknak a felhasználása például a pozsonyi kifliben ölthet formát. A cukrászmester azt is elárulta, hogy náluk egyik sütemény sem hiányozhat az ünnepi asztalról. A beigl az mindenféleképpen ott van, pozsonyi kiflit is szeretjük, meg szoktunk csinálni ilyen mézes, meggyes mézes, ugye az is a karácsonyhoz az a mézes jellegű, ez ilyen szeletes sütemény, azt nagyon szereti a család is. Egy másik békéscsabai cukrászdában ezek az alapanyagok a tradicionális formában kerülhetnek az ünnepi asztalra. Mitől beigli egy beigli? Az igazi beigli az 50% töltelék, 50% tészta. Igazi mákból és igazi dióból. Mint ahogy láttátok, épp most érkezett meg az áru, biodiót használunk és biomákot, úgyhogy ez egy nagyon prémium minőségű alapanyag. Karácsonykor a mézes kalács sem hiányozhat az édes fogások közül. A méz a néphagyományok szerint az egész életet teszi édessé, amire nagy szükség van a téli időszakban. A jellegzetes fűszeres édességbe a reszelt narancshéj, vaj, fűszerek és száraz alapanyagok mellett melasz is kerül. Mártonné Budai Erzsébet konyhájában a hagyományos mézes kalács finn változata, az úgynevezett pepparkakor készül. Az alapvető különbség az, hogy nem mézzel készül, hanem melasszal. Hát náluk az éghajlat miatt a méz az kevésbé állítódik elő, kevesebb növény van, amiből a méhek tudnának gyűjteni, és ezért ők a melaszt használják. Nyilván mézzel is el lehet készíteni, de azért érezhető a különbség a melasszal készült keksznél, van egy jellegzetes karakteres íze. Ha összeállt a tészta, a kinyújtott anyagot a kiválasztott formával kiszaggatjuk, és mehet is a sütőbe a formára szabott pepparkakor.
Ahogy a koronavírus sem hagyta érintetlenül a keresztény közösségek életét, úgy a 2022-ben kitört orosz-ukrán háború és az európai energiaválság sem. A Békéscsabai egyházak képviselői az év végén arra hívták fel a figyelmet, hogy a sok bizonytalanság közepette is van biztos pont, amely a remény alapja lehet. Jól lehet, a naptár mellett már az időjárás is az év végét jelzi számunkra. A katolikus egyházi év azonban csak néhány hete, advent első vasárnapjával vette kezdetét. Szigeti Antal plébános éves visszatekintésében a közösség erejét, a hit megtartását emelte ki, a jövőre nézve pedig Jézus Krisztus utolsó földi mondatait idézte. Ugyanazt kell tennünk, amit addig is, ha komolyan vettük, hogy mindezeket a vigasztaló igazságokat közöljük az emberekkel. Ezt a parancsot kaptuk, menjetek és tanítsatok minden népet, mindannak megtartására, amit mondottam nektek, hirdessétek az evangéliumot az egész világon. A politikai, világgazdasági események érzékeltetik velünk az élet mulandóságát, tette hozzá Szigeti Antal, majd kiemelte, fel kell készülnünk arra, hogy az eljövendő, a mostaninál is nehezebb időket is erős lélekkel tudjuk majd viselni. A Békéscsabai református gyülekezet is sok változást élt meg az idei évben. Marti Miklós lelkipásztor az alkalmazkodásra, a változtatásra, megújulásra való képesség fontossága mellett a gondviselő Istenbe vetett reménységet emelte ki ünnepi gondolataiban. Vissza tudunk tekinteni arra, hogy az a gondviselő Isten, aki eddig is elkísért bennünket, és aki eddig is gondoskodott, az a gondviselő Isten, az Isten lesz holnap is, meg jövőre is, és nyilván ebben a reménységgel és ezzel a hittel azért másképp tudunk előre nézni, még akkor is, hogyha mi is ugyanúgy nem látjuk, hogy mit hoz a jövő. Mint mondta, a háborús helyzetből világos, mennyire törékeny dolog a béke, ezért is fontos a hálaadás azért, hogy itthon a gazdasági válság ellenére is békében zajlik az élet. A baptista gyülekezet idén már egy kívül és belül teljesen megújult imaházban tarthatta meg Isten tiszteleteit. Az országos és világi események a gyülekezetet is foglalkoztatták, az év végéhez közeledve ők is visszatekintettek a 2022-es esztendőre. Takács Zoltán lelkipásztor figyelmét az ünnepi jó kívánságok kapcsán a kellemes ünnepeket köszöntés ragadta meg, amelyben szerinte nagy ellentmondás feszül. Egy határozott kellemetlenséget vállalt Jézus Krisztus a földre érkezésével, hogy ennek a kettőnek a egymás mellé állítása lehet egy üzenet, hogy mi az ünnep kellemes oldalát keressük, kívánjuk egymásnak, az Isten meg mennyi kellemetlenséget vállalt azért, hogy minket megmentsen. Keresztelő János, készítsétek az Úr útját sorát idézve, Takács Zoltán az útkészítésre hívta fel a figyelmet, amely minden keresztény egyéni feladata is a közösségben való munkálkodás mellett. Az idei volt a koronavírus járvány utáni első év, amikor minden alkalmat meg tudtak tartani a Jaminai Evangélikus templomban. Nagy Zoltán esperes az együttélés örömét emelte ki visszatekintésében, ugyanakkor a háborús helyzetre és a gazdasági nehézségekre nézve a hálaadás fontosságára is felhívta a figyelmet. Jobb szeretném azt, hogyha mi emberek észrevennénk az aktuális lehetőségeink között az, hogy mi az, amiért hálásak lehetünk Istennek, és mi az, amiben változtatnunk kellene az életvitelünkön, hogy ne sodródjunk szakadékba, illetve mi az, amit nekünk kell egészen másképpen tennünk, végeznünk, mint ahogy eddig. Mint mondta, fontos, hogy a társadalom olyan összetartó közösségnek lássa a gyülekezeteket, ahol a tagok valóban örömként élik meg az összetartozást, mert ez nehéz időszakokon is átsegít. A karácsonyi időszakban érezhetően megnő az adakozó kedv. Milyen lelki, pszichológiai háttere van ennek a folyamatnak, és jót tesz-e nekünk, illetve a személyiség fejlődésünknek az adakozás? Horváth Szabolcs tudósító keresi a válaszokat a kérdésekre. Először is tudni kell, hogy maga az altruizmus, a segítőkészség, az belénk van kódolva evolúciósan, különben nem maradt volna fönn az emberiség. Tehát az alapjaiban ott van a hétköznapokban is, még akkor is, hogyha rengeteg réteg rárakódik a hétköznapi rohanásban.
Itt az ünnepek táján egy picit azért megállunk, és itt azért a médiának is ki kell emelni a pozitív szerepét, hogy ugye nagyon sokszor halljuk azokat az akciókat, amit a média is közvetít, és ez úgy felkelti az emberben, hogy akkor tényleg egy picit megállni, és elgondolkodni azon, hogy kinek, miben tudnék én segíteni. Ez egy kettős dolog egyébként. A segített örül annak, hogy valaki figyel rá, tehát sokszor nem is csak az anyagiak, hanem maga a figyelem, az együttérzés nagyon sokat számít, és a segítő, ne felejtsük el, hogy ez az önzetlenség, ez egyébként egy úgynevezett immunszupressziót indít el. Gyakorlatilag az immunrendszerünk jobban működik, egészségesebbekké válunk attól a jó érzéstől, hogy én tudtam segíteni. És itt egészen pici apró dolgokra is gondolok, hogy a szomszédnénynek átviszek egy tányér süteményt, vagy tudom, hogy van olyan ismerős, aki nem fog beiglit sütni karácsonyra, de jól esik neki, hogyha megemlékezünk. Tehát, hogy az aprótól a nagyobb, aki kinek a lehetősége szerint, én ezt nagyon-nagyon fontosnak tartom, és nagyon örülök, hogy ilyenkor egy kicsit ugye ez jobban megmozdul az emberekben. A másik, amire nagyon szeretném felhívni a figyelmet, azok a családok és a gyerekek. Tehát ez egy érzékenyítési időszak a családokban, hogy érdemes az egész kicsi gyerekkel is elbeszélgetni erről, hogy azok a játékok, amiket már kinőtt, amivel már kevésbé játszik, hogy annak egy másik kisebb életkorban levő gyermek mennyire örülne, és megtaníthatjuk a gyereket egész kicsi korban arra, hogy figyeljünk a másikra. A kölcsönösség, a felelősségvállalás nem csak a saját életemért, ami most az individualizmusban nagyon előtérbe került, hanem hogy mások is vannak körülöttem, és hogy mennyire fontos ez. Tehát nagyon szeretném, hogyha a családokban karácsony táján erről is lenne szó. És végezetül a hála. Ma nagyon sokat lehet erről olvasni, hallani, nagyon sok kutatás foglalkozik vele, hogy jobban átélni saját magunkban is karácsonyt, hogy miért vagyok hálás. A karácsonyfámért, hogy tudok alá tenni ajándékot, hogy mit tudok tenni az asztalra. Tehát, hogy legyek hálás, éljen meg azt, hogy a nehéz körülmények között is meg tudom teremteni a családomnak azt az érzést, amit egy ünnep ad. Mindnyájan tudjuk, hogy nehéz év elé nézünk, ugye ezt azért a média is közvetíti, közgazdászok is felhívják a figyelmet. Amire én szeretném az emberek figyelmét felhívni, hogy a szüleink, a nagyszüleink is átéltek rettenetesen nehéz, meg ennél még nehezebb időszakokat is, és talpon maradtak. Mi az, ami a talpon maradás segíti? A remény. Nem valami külső ajándékban és valami külső megoldásban való remény, a magamban való remény, a hitem, hogy át tudom strukturálni az igényeimet, át tudom gondolni, hogy mi az, amiről esetleg átmenetileg lemondok, de hogy ebben nem fogok belehalni ebbe a lemondásba, hanem egy kicsit a prioritási sorrendjeimet változtatom meg, és hogy meg fogom oldani a saját életemet, a családom, a családtagjaim életét. Tehát borzasztóan fontos, hogy a reményünket ne veszítsük el, és a hitünket a saját erőnkbe. És ez akár a munkatársi kapcsolatokra, akár a családi kapcsolatokra is igaz. Ezt nem veheti el tőlünk senki, és ettől talpon tudunk maradni, és nem tragédiaként éljük meg azt, hogy nehéz időszak áll előttünk. Sportbálat rendeztek Újkígyóson. 2022-ben is megrendezték ugyanis a Felföldi István Sportegyesület hagyományos rendezvényét, a Fise karácsonyt. Az egésznapos gálán az egyesület tagjai nosztalgia mérkőzéseket is tartottak. Ilyenkor az egyesület apraja nagyja összegyűlik a tornateremben, és minden játékos pályára léphet egy-egy bemutatkozó összecsapáson. A nap fénypontja a felnőtt női és férfi nosztalgia mérkőzések voltak. Újkígyós korábbi NB2-es felnőtt női csapata a jelenlegi U19-es gárda ellen lépett pályára. Először 2014-ben fogalmazódott meg az az ötlet, hogy a szezon végén tartsanak egy ünnepséget az egyesületnek. Minden korosztályban versenyeztetünk csapatot, fiú és lány szinten is. A lányoknál annyi a különbség, hogy női felnőtt csapatunk már nincs. Ugyanakkor van egy nagyon összetartó lány-női közösségünk, akik éppen most játsszák a nosztalgia mérkőzésünket. De van az egyesületnek egy öreg fiúk csapata is, aki ugyanúgy a Békés megyei öreg fiúk bajnokságban szerepel. Őket is minden évben meghívjuk. Nagyon szívesen jön mindenki. Ez a 8. éve, hogy megrendezzük, 2 év maradt ki a Covid miatt. Budai Veronika 1997-ben szerepelt először a megyei bajnokságban, már akkor oszlopos tagja volt a keretnek. Az egykori irányító elmondta, hogy édesapja Budai György kezei alatt váltak egy csapattá.
még egy év megyei bajnokságban erősödés után visszakerültünk az MB2-be, és nagyon-nagyon sokáig meg is tartottuk ott. Jöttek föl mindig a fiatal játékosok, töltötték föl a felnőtt csapatot, és nagyon-nagyon jó gárda alakult. Évekig együtt játszottunk, nem csak a pályán, hanem az öltözőben és a magánéletben is barátok, barátnők voltunk. A lányok 2x15 perces mérkőzést játszottak, a férfiak ezután következtek. Varga Viktor jelenleg az NB2-es felnőtt férfi csapat tagja, aki 6. éve vesz részt a Füse karácsonyon. Mindig is nagyon vártam évvégén ezt az eseményt. Mi egész évben erre készülünk, meg a meccsekre, a bajnokságba, de igazából itt tudjuk megmutatni, hogy egész évben az edzések eredményét, a meccseken, amit gyakoroltunk itt a hazai közönségnek. Most is nagyon sokan vagyunk itt. Köszönjük a szurkolóknak, hogy eljönnek megnézni minket, és nagyon várom mindig. A Füse karácsonyi gála összességében egy baráti mérkőzésekből álló nap az egyesület csapatai között. Ilyenkor az érdeklődőket az összecsapások mellett sütivel és teával várják, valamint felállítják az egyesület karácsonyfáját, a csapatok által megszerzett kupákkal és érmekkel díszítve. Híradónkat látták. További híreinket és korábbi műsorainkat megtalálják a behír.hu oldalon. Köszönöm figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk, viszontlátásra!